Hello, bocs a késésért, nem tudtam előbb jönni. Megtudod valamit a lányomról? Inkább a tárgyalással foglalkozunk, mert nincs sok időnk. Olvastam a vallomását. Az remek. Ha ahhoz tartja magát, nem lehet baj. Csak egyet ne felejtsen el, rengeteg nagy kutya lesz ott. A Csillagközi Kereskedelmi Felügyelőségtől, a Gyarmatügyi Hivataltól, a Biztosító Társaságtól. Megtudod valamit a lányomról? Hát előkapartam pár adatot. Üljünk le. Szerettem volna várni a vizsgálat végéig. Amanda Ripley McLaren, az asszony neve, gondolom. 66 éves. Ennyi volt, amikor meghalt. 2 évvel ezelőtt. Sajnálom. Elhamvasztották. Most a Westlake temetőben van, a Wisconsini Little Shootban. Megígértem neki, hogy hazaérek a születésnapjára. A 11. születésnapjára.